Sziasztok! Itt vagyunk a Tiszatónál a lakókocsival egy hosszú hétvégére, és végre tudunk a lakókocsiban például egy ilyen hűtőt, vagy hajvasalót, vagy hajszárítót, meg ilyesmiket is használni, és mindezt azért tudjuk megtenni, mert az eddig használt 100 Ah ólomsavas munkaaksit lecseréltük egy lítium vasfoszfátos aksira. Úgyhogy ebben a videóban megmutatom, hogy mit tud ez az aksi. Megmutatom és elmondom azt is, hogy mi az, amiben jobb, mint egy hagyományos ólomsavas munkaakkumulátor, hát gyakorlatilag mindenben. Megmutatom azt is, hogy hogy szerelem be a lakókocsiba a napelemes rendszerbe, és a végén az is kiderül, hogy vált be nekünk ezen a tiszatavi hosszú hétvégén. Tartsatok velünk ma is! Na hello, üdvözlet a múltban. Itt van a két cucc. Először nézzük meg az aksit, egy ekkora ilyen kis dobozkában küldik, és akkor ilyen vastagon párnázva van bent a dobozba. Van benne néhány matricát, ezt nem tudom, hogy gondolják, hogy az ő reklám matricájukat majd én hova fogom használni, szerintem sehova. Meg van hozzá egy használati útmutató, amiben angolul, németül, spanyolul, hát igen, több nyelven benne van, hogy hogyan kell használni. És akkor itt van maga az aksi, meg van hozzá néhány tartozék, ezt majd mutatni fogom. Van egy ilyen kis hordozófüle is, és amúgy ezt a hordozó fület, ezt így le is lehet venni róla. De valójában nagyon jó, hogy rajta van, így kellemes a fogása. Először elmondom, hogy mi az, amiért érdemes elgondolkodni azon, hogy a hagyományos ólomsavas akkumulátort lecseréld egy ilyenre, ugyanis ezeknek az előnyei számosak, valamivel drágábbak, de ezen kívül gyakorlatilag minden más tulajdonságban jelentősen jobbak, mint a hagyományos ólomsavas munkaakkumulátorok. Nekem a lakókocsi napelemes rendszerben jelenleg egy 100 Ah Banner Energy Bull munkaaksi van, ami szintén 100 Ah ugyanúgy, ahogy ez is, tehát így ezáltal teljesen közvetlenül egymással összehasonlíthatók lesznek ezek az aksik. Konkrétan kétszer olyan nehéz az ólomsavas aksi, az a Banner aksi az 24 kg, ez meg 12, ezt így viszonylag könnyedén bárki fel tudja emelni, a 24 kg az viszont már az a kategória, amit egy nem jó fizikai állapotú vagy idősebb ember lehet, hogy már igazából meg se fog tudni mozdítani, tehát nagyon nem mindegy ilyen szempontból se, hogy egy mekkora téglát, meg milyen nehéz téglát kell mozgatnod, amikor szükséges, illetve hogy mekkora plusz súlyt jelent a lakókocsiban vagy lakóautóban. Sok esetben a plusz 10-12 kg ide vagy oda sem mindegy. Ugye erre szokták mondani, hogy ezeknek nagyobb az energia sűrűsége, tehát hogy kisebb fizikai méretben és kisebb súlyban tudja ugyanazt az energiát biztosítani, de még csak nem is ugyanazt az energiát, mert az is egy hatalmas előnye az ilyen lítium-vasfoszfát aksiknak az ólomsavashoz képest, hogy ez károsodás nélkül sokkal jobban lemeríthető, tehát általában az ólomsavas aksikra az a mondás, hogy olyan 50% alá nem szabad meríteni, hogy ne károsodjon, tehát gyakorlatilag a benne lévő áramnak a felét tudod kivenni, ezeknél pedig azt írja a gyártó, és úgy általában egyébként az ilyen lítium-vasfoszfát aksikra az a jellemző, hogy 80%-ig egészen nyugodtan le lehet meríteni, tehát itt már arról beszélünk, hogy másfélszer annyi áramot ki tudsz belőle venni, de egyébként ezek a hagyományos ólomsavas aksit, hogyha teljesen lemeríted, akkor már akár egy teljes kisütéstől maradandó károsodást szenvedhet, néhány teljes kisütéstől meg teljesen tönkre is megy. Ezeknél viszont akár a 100%-os lemerítés sem fogja megpusztítani az aksit,
nyilván nem ideális a számára, de nem fog tőle tönkre menni, tehát szükség esetén nyugodtan akár teljesen is le lehet meríteni, nem lesz tőle baja, tehát gyakorlatilag ez azt jelenti, hogy nagyon nyugodtan másfélszer annyit, de akár kétszer annyi áramot ki tudsz belőle venni, azzal együtt, hogy ugyanaz a 100 Ah van ráírva. És nem csak, hogy jobban lemeríthető, tehát több áram vehető ki belőle, hanem mint ezt gyorsabban is megteheted, tehát ezek gyorsabban meríthetők, nagyobb áramot lehet belőle egységnyi idő alatt kivenni. Ezeknél általában az a mondás, hogy a ráírt amperórának megfelelő áram óránként kivehető belőle, tehát elvileg ebből ez a 100 amper, ez 1 óra alatt kivehető, míg a hagyományos ólomsavas akkumulátorok sokkal lassabban meríthetők, tehát nem tudsz egyszerre olyan nagy áramot kivenni belőle, hiába van egy ugyanakkora méretű invertered, amivel szeretnéd belőle kivenni az áramot. Ahhoz, hogy ne károsodjon, ahhoz jóval alacsonyabb, tehát mondjuk a ráírt amperórához képest mondjuk egy 20-30%-kal meríthető. Tehát egyszerre sokkal kisebb teljesítményű berendezést lehet róla üzemeltetni, mert lassabban meríthető, és ugyanez egyébként érvényes a töltésre is. Míg a hagyományos ólomsavas aksikat ideális esetben a ráírt amperórához képest mondjuk egy 10%-os árammal lehet tölteni, tehát mondjuk egy 100 amperórás aksit egy 10 amperrel, addig ezeket az aksikat ennél jóval nagyobb töltőárammal is lehet tölteni, ami azt eredményezi, hogy egyszerűen sokkal gyorsabban fel lehet tölteni szükség esetén. És ami szintén nem elhanyagolható tulajdonság, az az élettartam. Azt szerintem mindenki tudja, mert akinek autója van, az találkozott már vele, hogy az ólomsavas aksiknak az élettartama az mekkora. Általában a munkaaksiknak valamivel nagyobb az indító akkumulátorokhoz képest, de azért itt akkor is arról beszélünk, hogy mondjuk egy ólomsavas aksi, ha már 5 évet elmegy, akkor az jó, a 10 év élettartama az meg már szinte csodaszámba megy, és akkor már mielőtt megpusztul, akkor már nem tudja, messze nem tudja a maximális teljesítményét, hanem folyamatosan az élettartam előre haladtával folyamatosan csökken a belőle kivehető áram mennyisége. Ezeknél ez az élettartam jóval nagyobb, tehát erre is a gyártó a honlapján több ezer töltési ciklust ad meg, amíg még a 100%-os teljesítmény meg lesz, és még 10 000 töltési ciklus fölött is azt mondja a gyártó, hogy akkor is még minimum a 60%-os teljesítményét az eredeti új állapotához képest tudni fogja. Azért ezeket, hogyha mondjuk egy töltési ciklust egy napnak veszünk, holott az emberek többsége az ilyen munkaaksikat egyáltalán nem használja egész évben folyamatosan, hanem csak évente mondjuk néhány hónapot is egyébként meg szépen feltöltve áll, és olyankor nem csökken az élettartama, de ha még azt is vesszük, hogy az év minden egyes napján használod, és minden egyes napot egy töltési ciklusnak veszünk, az a több ezer ciklus, az simán 10 év, amikor még azt mondja a gyártó, hogy 100%-on lesz a teljesítménye, és a teljes élettartama az meg több évtized. Tehát azért ez nagyon nem mindegy, hogy amikor veszel egy aksit, akkor azzal milyen hosszú távra tervezel, hány évre kell elosztanod annak a bekerülési költségét, és akkor az 1 évre jutó költség már is nagyon valószínű, hogy ennek lesz olcsóbb az 1 évre jutó költsége. És az összes többi előny meg, amit az előbb felsoroltam, az szerintem már bőven átbillenti a mérleg nyelvét ennek a javára, úgyhogy ezé a jövője, és még egy tulajdonság. Sokan hallottak már olyan eseteket, hogy a elektromos autóban lévő lítiumos akupak kigyullad, felrobban, nem biztonságos, és ehhez képest az ólomsavas aksi, a hagyományos ólomsavas aksi biztonságosabb, hiszen az nem szokott ilyeneket csinálni. Na most, amik ezeket produkálják, azok általában lítium-ion akkumulátorok, tehát lítiumos aksiból többféle van. Ez nem lítium-ion, hanem lítium-vasfoszfát, ami egy más technológiának a kémiai összetétele más. Ez a lítium-ion aksihoz képest egy kicsit kisebb energiasűrűségű, tehát mondjuk lítium-ionból egy ugyanilyen 100 amperórás aksi az valamivel kisebb méretű lenne.
Viszont ennek a kémiai szerkezete az sokkal stabilabb, ezt direkt azért fejlesztették ki nem olyan régen, néhány éve elérhetőek a kereskedelmi forgalomban ezek a technológiájú aksik. Pontosan azért fejlesztették ki, hogy a lítium-ionnak ezt a fajta kémiai instabilitását, ami a kigyulladásokhoz vezetett néhány esetben, ezt kiküszöböljék, és ezek erre nem hajlamosak, ezek ilyen szempontból sokkal stabilabbak, és ezek nem produkálják például ezt a kigyulladást. Küldtek hozzá egy ilyen töltőt is, mindjárt ezt is megmutatom, de egyébként ezeket az ilyen aksikat hagyományos akkumulátor töltőkkel, vagy napelemes töltésvezérlőkkel is lehet tölteni. Főleg azért is, mert ez itt egyébként a tetején rá is van írva, hogy beépített 100 amperes BMS-t tartalmaz. Mi az a BMS? A Battery Management System, tehát akku vezérlő rendszer, vagy valami ilyesmi. A lényege az, hogy ezekben az aksikban nem csak a lítium-vasfoszfát cellák vannak, amik az áramot tárolják, hanem van benne egy olyan tulajdonképpen érzékelőkkel és egy vezérlőegységgel ellátott rendszer, amely egyrészt folyamatosan monitorozza a benne lévő celláknak a feszültségét, meg az akkunak a hőmérsékletét is, és ennek megfelelően folyamatosan vezérli a töltés, meg a merítés során is vezérli az akkumulátort, ezzel jelentősen növeli az aksinak az élettartamát, például azzal, hogy egy töltés során folyamatosan monitorozza a celláknak a feszültségét, és úgy vezérli cellánként a töltést, hogy azoknak mindig egyforma legyen a töltöttsége, merítés során is ugyanezt csinálja, ezáltal az egyes celláknak az élettartama ugyanannyi lesz. Nem történik meg az, mint a BMS nélküli aksiknál, hogy a több cellából valamelyik hamarabb előregszik, és amiatt az egy cella miatt az egész aksinak az élettartama lecsökken. Másrészt egy biztonsági funkciója is van a BMS-nek, azáltal, hogy az aksi hőmérsékletét folyamatosan monitorozza, le tudja kapcsolni a töltést is akkor, ha esetleg az aksi túlmelegedne, illetve zárlat esetén is le tudja kapcsolni az aksinak a kimenő áramát, ezzel a rákötött fogyasztókat is meg tudja védeni, meg akár a használót is egy áramütéstől, hogyha maga a BMS érzékeli, hogy valami zárlat van kívül. Szóval az ilyen aksik az előnyösek, amiben ilyen beépített BMS van, az élettartam meg a biztonság szempontjából is. Na és itt van a töltő, ahogy mondtam, hagyományos aksi töltővel is lehet tölteni. Itt van nekem például ez. Ha van autód, akkor találkoztál már ilyen hagyományos akkutöltővel, azok általában ilyen 3 és 5 amper közötti töltőáramot tudnak. Az ezekhez képest nagyon kevés, hiszen egy 5 amperes töltőárammal a 100 amperórás aksi teljes feltöltése az 20 óra, hát az nem vicces. Én ezt a nagyobb, komolyabb töltőt már azért vettem, hogy a lakókocsiban lévő 100 amperórás munkaaksit gyorsabban tudjam tölteni, ez egy 10 amperes maximális töltőáramot tud, de hát ugye még ezzel is 10 óra egy ilyennek a teljes feltöltése. Itt van viszont a gyári akkutöltő, ami egyrészt kifejezetten ilyen lítium-vasfoszfát aksihoz van dizájnolva, 20 amper töltőáramot tud, tehát valójában a teljesen lemerült állapotból is 5 óra alatt fel lehet vele tölteni egy ilyet. Hát azért az nem mindegy, hogy 20, 10 vagy 5 óra a teljes töltés. Ráadásul ez egy aktív hűtéssel rendelkező töltő, ami ráadásul egy okos töltő, tehát 2 fázisban tölti az aksit, az első 80-90%-ig egy fix 20 amperrel, és akkor utána pedig egy ilyen fokozatosan csökkenő görbe szerint tolja bele az utolsó 10-20%-ot, ezzel is az akku élettartamát megnövelve, illetve hozzájárulva ahhoz, hogy az aksinak ne csökkenjen az élettartama. Mivel most ezt mind a kettőt most vettem elő a dobozból, nem tudom, hogy ez a gyárilag milyen töltöttségi állapotban szállítják az aksit, úgyhogy most rá is rakom a töltőre, hogy teljesen feltöltött állapotba kerüljön majd be a lakókocsiba. És akkor azt mondja a gyári útmutató is, hogy először az aksira kell csatlakoztatni a töltőnek a csipeszeit, és akkor utána kell bedugni.
a töltőt a konnektorba. Na, el is indult egyből a töltőnek a hűtése. Itt a kék LED mutatja, hogy a töltés folyamatban van, és itt alul majd a legalsó LED zölden fog világítani akkor, amikor teljesen kész a töltés. Amúgy jó minőségűnek tűnik, ilyen alumínium, a külseje is, aktív hűtése is van. Nekem egyetlen, ami egy kicsit szúrja a szememet ezzel kapcsolatban, azért ez a vezeték vastagság, azért én így megfogva érezni is, hogy melegszik. Azért egy 20 amperhez én egy ennél vastagabb vezetéket azért így el tudnék képzelni, de hát működik. És ez a Tisza-tavi hallépcső, itt körülbelül 1 kilométer hosszú szakaszon több ilyen zúgós rész van kialakítva. Ez azért kell, mert a Tisza-tó ugye egy felduzzasztott víztározó, és annak a vízszintje jóval magasabb, mint a belőle kifolyó Tiszáé. Ráadásul a tó és a Tisza között van egy vízi erőmű, és azon keresztül a halak ugye nyilvánvalóan nem tudnának átjutni, meg azt az egyszeri több méteres, akár 10 méteres szintkülönbséget sem tudnák leküzdeni, és ezáltal ugye az élővilágnak a szabad vándorlása nem lenne biztosított, és ezért van itt tulajdonképpen egyfajta ilyen mellékákként kialakítva ez a hallépcső, ami azt a célt szolgálja, hogy a halak fel tudjanak úszni a folyón felfelé, ami a természetes életmódjukkal összhangban van, hogy ők felúsznak, és ez teszi lehetővé, hogy ezt meg tudják tenni. Itt most ide is értem egy ilyen részhez, ahol látod, hogy ilyen csobogós részek vannak, ami nyilván nem könnyű nekik ezen feljönni, de azért ezen legalábbis képesek. És ez itt nem akvárium, hanem ténylegesen itt a hallépcső itt kezdődik, és itt a felfelé úszó halak ezen az üvegablakon keresztül látszanak. Nagyon jól meg van csinálva, és nézd meg mekkorák. És egyébként ezen a táblán meg látható, hogy amúgy itt ebben a vízrendszerben milyen halfajok élnek. Mint nagyon sokszor a lakókocsiknál és a lakóautóknál, nálunk is itt az ágy alatt a tároló részben vannak az akkumulátorok. Az a sárga, az egyébként egy AGM aksi, az a movernek az aksia, és ebben a dobozban van a Banner munkaaksi. Most ezt kiszedem, és le kell majd cserélni az akkusarukat, mert ezre másmilyen megy, mint a lítium-vasfoszfátra.
Hát ugye 24 kiló, ahogy szó volt róla. Na most itt vannak egymás mellett, hát látod, hogy az ólomsavas az egy kicsit hosszabb, szélességre nagyjából ugyanakkorák, és a lítiumos meg még egy kicsit magasabb is, szóval igazából a méretben nincs jelentős különbség, hát annál inkább a súlyban. Most ezeket a hagyományos akusarukat leszereljük a vezetékről. És ugye, amit már mutattam korábban, ezeket adták az aksihoz. Ezeket a műanyag vagy gumi ilyen szigetelő pipákat pedig először rá kell húzni a vezetékre. Remélem rámegy. És akkor itt van a csupasz kábelvég. Azt így összehajtottam néhány rétegbe. És akkor így megpróbálom jó erősen rányomni. Na, így, és a másikat mindjárt megcsinálom ugyanígy. Na és mivel ugye ez egy kicsit rövidebb, mint a Banner aksi, amihez ezt a dobozt vettem, találtam ilyen szivacsokat, amiket ide be fogok mellé tömni. Ezek valamelyik DIY elektromos biciklinek a csomagolásából maradtak szerintem, de nem dobtam el, és lám, ez is jó lett valamire. Hát ez tökéletes, mintha csak ehhez találták volna ki, és akkor most pedig rárakjuk a tetőt. Na és ez pedig a Kiskörei vízi erőmű. Ennek itt az egyik oldalán van a Tisza. Ez maga az erőmű, ez a híd tulajdonképpen, amin vagyunk, és a túloldalán pedig van a Tisza tó, jóval magasabb vízszinttel. Ugye ez a magasabb vízszint zúdul le itt az alattunk lévő erőművön keresztül, és úgy termel áramot. Ugye ez az, amiről mondtam, hogy itt a halak nem tudnának átjutni, hiszen itt ilyen baromi mélyen van a kifolyó vízszint. Na és akkor a végén, ahogy ígértem, elmondom, hogy milyen tapasztalatokat szereztünk az aksival a Tiszatavi hosszú hétvégén. Ezzel a 2500 wattos vevoros inverterrel használtuk, hogy ki tudjuk használni az aksiban rejlő teljesítményt. Ezzel már azért gyakorlatilag bármilyen eszközt lehet üzemeltetni, például ezt az 1200 wattos hajszárítót is. Mutatja is, hogy 1160 watt volt szerinte a fogyasztása. Hallottad, hogy normálisan működik, normális hangja van. Ez annak köszönhető, hogy ez egy színuszos hullámot előállító inverter. Ez az ilyen forgó gépeket, a
villanymotorokat, meg az érzékenyebb elektronikákat is teljesen jól meg tudja hajtani. No, a lényeg, hogy ez a hűtő folyamatosan ment, és akkor ezen kívül a hajszárítót használtuk, ezen kívül töltöttem az akus csavarozónak az aksiját, mert a lakókocsi lábainak a fölle húzásához ezt a gépet szoktam használni, és ha úgy van, hogy az aksi nincs feltöltve, akkor akár itt az inverterről is, vagy az aksiról is lehet most már. Meg hát gyakorlatilag kávét is főztünk, meg ilyesmi, és ezzel együtt, úgy, hogy mondom, a hűtő az gyakorlatilag 0-24-be ment, délelőtt már néhány óra alatt úgy visszanyomta a napelem az aksinak a töltöttségét, hogy így 100% lett, úgyhogy valóban egy ilyen aksi, legalábbis a mi felhasználásunkhoz már bőven elég ahhoz, hogy gyakorlatilag szinte bármit használhass, nyilván egy olyan 1200 wattos teljesítmény alatt. Nekem ezen a hétvégén a tapasztalataim teljesen kielégítőek voltak, pontosan ugyanúgy működött az aksi, mint ahogy azt én az elméletből vártam is. Úgyhogy én tudom nektek is ajánlani. Ja, és azt még eddig nem mondtam, hogyha megnézed a neten az ilyen 100 amperórás lítium vasfoszfát aksikat, hát olyan 120-130 ezer alatt nincsen másik, ez meg durván 80 000, szóval árban nagyon jó. Én teljesen elégedett vagyok vele, nekünk ennyi használat alatt ezzel a nagy inverterrel, meg azokkal a gépekkel, amiket használtunk, tökéletesen működött. Ennyit tudok nektek mondani róla, egyelőre ennyi használatból, nyilván vissza fogunk még rátérni a jövőben hosszabb távon is. A linkjét szokás szerint beteszem a leírásba, ott meg tudjátok nézni, meg is lehet venni közvetlenül a gyártótól. Nekem egy héten belül meg is érkezett, valamilyen európai raktárból küldik, tehát ez nem Kínából jön, hanem, ha jól rémlik, talán Németországból a DPD hozta. Úgyhogy ezzel sincsen probléma. Remélem, hogy ez a videó hasznos volt a számotokra. Hogyha igen, szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!